Elhagyja a dolgot. Az a jó, a kemény a Nálunk a főtolóhoz keményen álljon a faragott fútó. Jaj, megvan az. Nem mondtál el? Nem voltál. Én sem. Nagyon jó azt mondjam. Igen, azt. Félre is állunk. Szigorúság van. Keménység. Szigorúság, keménység. Kis falut ugyan fel. Szeretünk. Nem tudom. Ugye? Szeretünk. Szeret? Szereted, hogy már lettek. Minden jót. Bibi